Kedves nézőink, térségünkben nagyon fontos szerepe van az üvegházi és fóliás paprika termesztésnek. Most arra szeretnék szakemberektől választ kapni, hogy milyen fontos szerepe van termesztés során a fajtaválasztásnak. Engedjék meg, hogy bemutassam önöknek, a Kurca TV nézőinek, Bakó László nyugalmazott kertészmérnököt. Bakó úr, ön több évtizedet dolgozott a kertészeti szakmában. A fiával, Bakó Dániellel a mai nap során az érdeklődőknek bemutatják a fóliatelepükön az új paprikafajták. Köszöntöm a Kurca televízió nézőit. Hát a feltett kérdésre úgy kezdeném a válaszadást, hogy ezelőtt durván 3 héttel, 1 hónappal felmerült a kérdés, mivel fajtát váltottunk, hogy jó lenne néhány potenciális nagyobb termelőnek ezt a fajtát megmutatni. Ekkor még csak 20-30 meghívottra gondoltunk, de ahogy teltek a napok, felmerült a kérdés, hogy kit ne hívjunk meg erre a mai bemutatóra, és itt kerültünk nehéz helyzetbe. Ugyanis nehéz volt kimondani, hogy bármelyik termelői kör esetleg ebből a lehetőségből kimaradjon. Ezért úgy döntöttünk, mivel szerencsés helyen vagyunk, és nagyobb létszám fogadására is készek vagyunk, hogy nem korlátozzuk ennek a mai bemutatónak a létszámát. Ön gyakorlati tapasztalatai alapján mekkora jelentőséget ad a fajta kiválasztásnak? Nagy jelentőséget adok, és egy olyan kérdés, amiben a kertésznek nagyon-nagyon meggyőző bizonyítékok kellenek ahhoz, hogy mondjuk egy régi fajtát leváltson. 1-2 év termesztési tapasztalata kell ahhoz, hogy bizonyítson egy új fajta, és alkalmasabbá váljon, mint az addigi, a régi. A mi esetünkben az történt, hogy az elmúlt 2 évben olyan járványszerű vírusfertőzést kaptunk, ami miatt ezt a folyamatot fel kellett gyorsítani. Nem volt 2 évünk gondolkodási időre, hanem ezen belül szinte mondhatom azt, hogy ad-hoc 1 éves munka alapján kellett fajtát választanunk. A fajta stabil hozamokkal kell, hogy rendelkezzen, ami a piacnak maximálisan megfelel, stabil minőséget kell biztosítania. Itt olyan költségháttérrel dolgozunk, ahol 10-20% termés kiesés bármilyen ok miatt nem viselhető el, mert akkor be kell csukni a kaput. Így következett be, hogy ebben az évben egy magas rezisztencia fokkal rendelkező fajtát termelünk, és az indulása alapján érdemesnek találtuk arra a fajtát, hogy termelőtársainknak is ezt megmutassuk. Bakó Dánielt arról kérdezem, hogy hogyan lehet fűtött fóliában paprikát termeszteni. Sok szeretettel köszöntöm a Kurca TV nézőit. Jó a kérdés, először is jó alapok kellenek hozzá. Mik ezek az alapok? Az első ilyen alap az értékesítés. Kell egy olyan partner szervezet a termelő mellé, aki garantálja azt, hogy az áruját megfelelő módon és értékben teszik piacra, hozzák forgalomba. A második, mivel egész éves gazdálkodásról beszélünk, a fűtési lehetőség. Ez a fűtési lehetőség esetünkben, és remélhetőleg minél többek esetében a későbbiekben a termálvíz. Ez az energia az, ami lehetővé teszi azt, hogy költséghatékonyan, közel optimumban tudjuk tartani a növényeinket a termesztés során hőmérséklet tekintetében. Ezen kívül számos olyan input anyagot kell hasznosítanunk, felhasználnunk, amit több éven keresztül tudunk használni. Nem kell évről évre megválnunk tőle, hanem 1-2, adott esetben 3 évig is tudjuk használni. Értem ez alatt a kőzetgyapotot, értem ez alatt az izolációt biztosító különböző takarófóliákat, értem ez alatt a támberendezés elemeit. Ezen kívül kell egy olyan fajta, ami garantálja azt, hogy mindennek a hasznosításnak a több évűségét lehetővé tegyük, azaz rezisztens fajtát kell, hogy válasszunk. Úgy érzem, hogy ebben az évben nagy lépést tettünk ebbe az irányba, fajtát váltottunk, olyan fajtát találtunk, ami rezisztens dohánymozaik vírusra és paradicsom bronzfoltosság vírusra is.
Ezek a rezisztencia fokok garantálják azt, hogy azokat az input anyagokat, amiket a termesztés során használunk, több éven keresztül fel tudjuk használni, hiszen nem fertőződik át az egyik állományról a másikra ez a vírus. A mai bemutatón, amit itt részben a mi fóliás berendezésünkben, részben pedig az itteni integrációnak, a Fóliás Kertészek Szövetségének integrációjában tudunk megrendezni, azt a célt szolgálja, hogy ezeket az input anyagokat és ezt a bizonyos rezisztens fajtát bemutassák az érdeklődők számára. Köszönöm a beszélgetést! Köszönöm én is! Ruskó József urat, az egyik magyarországi paprika nemesítő cég képviselőjét arról kérdezem, hogy az új kikísérletezett paprika fajtájuk milyen tulajdonságokkal rendelkezik. Üdvözlöm a Kurca TV nézőit! Szentesen vagyunk a Bakó kertészetben, ahol megtekinthetjük majd a paprikát hajtatásba. Erről a fajtáról azt szeretném mondani önöknek, hogy több rezisztenciagént építettünk be, tehát így beépítettük a dohánymozaik vírus rezisztenciát, a paradicsombronzfoltosság és a fonálféregelleni rezisztenciát. Tehát ez jelenleg egyedülálló Magyarországon, és ajánlom önöknek ezt a fajtát, mert nagyon szép fehér termése van, erős növekedésű, középhosszúak az ízközei, a termései mindig fehérek maradnak, kálciumhiányra nem érzékeny, és jó pultálóság tulajdonság is be van építve szentesen. 1 hektár, örülök annak, hogy lehetőséget kaptunk és a fajtánkat választották, viszont ehhez majd szeretnénk garantálni a vetőmag jó minőségét, és a tapasztalatokat összegyűjtve szükséges kidolgozni a termesztés technológiát, mert jelenleg olyan gyorsan vezettünk be, hogy nem tudtuk még pontosan meghatározni, hogy mivel kell táplálni kőgyapoton a fajtát. Ehhez segítséget kapunk más cégek képviselőitől, és nagyon reméljük, hogy valamikor szeptemberben már pontosabb adatokkal tudjuk segíteni a termelőket. Valószínű, hogy még szükséges ahhoz, hogy még egy évig ezt a kísérletet legalább folytatni tudjuk, és egy pontos recept kidolgozásával, a fajtával olyan helyzetbe hozzuk a termelőket, hogy a jelenlegi tudásunk szerint alacsonyabb ecével és kevesebb műtrágyával is lehet dolgozni, de erről majd bővebben a szakember fogja önöket tájékoztatni. Szőréné Alicia kertészmérnököt arról kérdezem, hogy a fehér paprika termesztését hogyan lehet irányítani kőzetgyapoton. Alapvetően gyakran előfordul ez a kérdés, hogy kell-e irányítani. Igen, a paprika ez egy csoda növény, amelyik elosztja a szénhidrátokat, amelyeket előállítja, és ez időjáráshoz, mindenhez kell viszonyítani. És mivel a szénhidrát előállítása fénytől függő, így a fényhez kell igazítani az egész termesztést. Kőgyapat abban nagyon nagy segítséget ad. Miért? Alapvetően, amikor borús az idő, a növény vegetatív fele növekedne, nem akar kötni. Nekünk emelni kell a EC-t, a tápanyag szinten a közegben, csak ezért, hogy kössön. Ez egy olyan irányítás, amelyik a mi zsebünkre megy, mert igazából paprikát akarunk szedni. Na most fajták között nagy a különbség. Vannak olyan fajták, amelyek magas EC mellett kötnek jobban. Ez a fajta, amelyiket most látni fogunk a kertészetben, az például alacsonyabb EC mellett is nagyon jól köt. De ehhez, hogy jó kössön is, megfelelő értékeket tudjuk tartani, a borús nap, meg nagyon világos vagy napos időben másképp kell tápoldatozni. A kőgyapat, a új generációs kőgyapat, amelyeket mostanában szokták használni, erre jó, hogy napról napra meg lehet változtatni az értékeket bent a táblában, és így a növény minden nap optimális érték között növekszik, és jobban köt, jobban növeli a terméseket. Másik, ami legnagyobb probléma, nyári kálciumhiányos paprika, amelyik melegben és nagyon erős napsütés mellett jelenik meg. Na most kőgyapatos termesztésnél, amikor átmosatjuk, vagy annyi vizet tudunk a növénynek adni, hogy megfelelően föl tudja venni a tápanyagot, de emellett
A kálciumfelvételnél legfontosabb része, hogy új gyökerek képződjenek. Az új gyökér csak úgy képződik, amikor megfelelő levegő is van a közegben. Ezzel, hogy átöblítjük és vizesen tartjuk, de van is benne megfelelő mennyiségű oxigén, a növény jól tud növekedni, új gyökeret fejleszt, fölveszi az összes tápanyagot, és nyáron is jó terméseket tudunk szedni. Köszönöm a beszélgetést. Zentei Ákos kertészeti igazgató urat megkérem, hogy beszéljen a fehér paprika biológiai növényvédelméről. Tisztelettel üdvözlöm a Kurca TV nézőit. Arról a növényről fogunk itt most beszélni, ami a legnagyobb felületen termesztett Magyarországon. Ugye a fehér paprikáról van szó. Itt most kifejezetten a fűtött fehér paprikának a termesztéséről és ennek a biológiai növényvédelméről lesz majd részemről szó, melyben el fogom mondani, hogy azok a legfontosabb kártevők, amik ebben a fajta termesztésben előfordulhatnak. Úgy gondolom, hogy biológiai módon kezelhetőek, főleg a tripsre kell gondolnunk, ami a legnagyobb kártevője, és hát más egyéb kártevők kérdése is megoldott már biológiai úton. Erre komplex technológia van, a szakember kollégáink tudnak abban segíteni, hogy a helyszínen segítik azokat kertész kollégákat, akik igénybe veszik ezeket a szolgáltatásokat. Úgy gondolom, hogy ezzel a dologgal, hogy biológiai úton tudjuk megvédeni a növényeinket, méltó helyére tudnak kerülni a fehér paprika az áruházak és a boltok kínálatában, ezzel segítve a vidék fejlődését és a vidéken megélhetést kereső kertészek életét. Köszönöm a beszélgetést. Talajos termesztés során vagy hidrokultúrás termesztésben fordul elő gyakrabban a kálciumfoltosság? Igen, ez a kalciumfoltosság, ez gyakorlatilag mindenütt előfordulhat. Ugyanúgy előfordulhat talajos termesztésben is, de még gyakrabban előfordulhat hidrokultúrás közegben, hiszen a kockázata, a vízfelvételnek a kockázata sokkal nagyobb a hidrokultúrás közegben. Sokkal jobban oda kell figyelnünk a növényünknek a vízzel való ellátottságára, mint a talajos termesztésben. A talajnak sokkal nagyobb a pufferelő képessége talajos közegben, mint a hidrokultúrás közegben. Úgyhogy a hidrokultúrás termesztők ismerik ezt a kalciumfoltossági tünetet, és igyekeznek is ezt elkerülni. Azt gondoljuk, hogy a hasznos élő szervezetek aktivizálásával, mikorhizagombáknak a hidrokultúrába bevitelével a kalciumfoltosság tünetét is jelentősen fogjuk tudni csökkenteni a hidrokultúrás termesztésbe. Nyilván a talajos termesztés esetén a talajnak a pufferelő képessége sokkal jobb, a kalciumhiány kialakulására kisebb az esély, de ott is bármikor előfordulhat, amikor túlságosan sok műtrágyát akarunk a növényünkkel hirtelen felvetetni, hirtelen rengeteg paprikát akarunk termeszteni, minden paprikát meg akarunk köttetni rajta, és egyszer csak azt vesszük észre, hogy a növényünk az elfáradt és nem képes a termését fölnevelni. Azt szeretném még megkérdezni, hogy mik ezek a mikorhizagombák, és hogyan élnek a növényben együtt esetleg a talajban? Igen, tulajdonképpen minden egyes növénynek a természetes velejárója a mikorhiza. A természetben, bármelyik természetben látható növényünk rendelkezik ilyen mikorhiza kapcsolattal, csak hogy mi a termesztésünk során, a monokultúrák ugyanazon a növény termesztése során következetesen, szépen, de folyamatosan és biztosan kipusztítottuk ezeket a hasznos élő szervezeteket a talajainkból. Ezek közé tartozik a mikorhiza is. A minden kertészeti növénynek megvannak a saját természetes mikorhiza kapcsolatai. Ez gyakorlatilag a mai termesztés során már nem létezik. Ilyen már nincs. Ezért, hogyha mi rátelepítjük a mikorhizagombát a növénynek a gyökérzetére, és az első időszakban, a megtelepedésnek az időszakában nem feltétlen pusztítjuk azonnal ki gombaölőszerrel. Ha a gomba rátelepszik és létrejön ez a szimbiózis kapcsolat, akkor az a növény egész életében együtt fog működni a gyökérzettel, táplálja a gyökereket, vizet és oldott tápanyagokat vesz föl a növénynek, míg a mikorhiza is él, és egészen a növény élete végéig rajta marad a gyökéren. Tehát ez mind a két növénynek hasznos kapcsolatot jelent. Remélem, hogy az előbb felvetett gondolatokkal
a termesztő társaimnak valamennyire sikerült néhány új technológiai megoldást ajánlanom, fölkelteni az érdeklődését, és mindenképpen elgondolkodni azon, hogy milyen új technológiákat is lehet bevetni a nagyobb terméseredmények elérése érdekében. Tehát a szerves természetes anyagok azok segítik a műtrágyának a hatékonyságát is a növény számára juttatni. Ezáltal nagyobb gyökereket érhetünk el, jobb lesz a növénynek a növekedése, termése, terméstöbbletet érünk el, és több marad a zsebünkben.